Szóval, Hunter, Mónika, happy song. Happy song, my song. Érted? Mónika kettős életet él. Nappal, éjszaka. Szóval a Mónika különböző közlekedési eszközökkel fog utazni. Lift. Ez ingyenes. Vonat. Aztán mit csinál? Kerékpározni fog. Mi ez? Egy bicikli! Két kép, az első kép a kondás. Kivágjuk. A kongás játszik, a bandstand, az ki van világítva este. Távolból lenne egy távoli kép, hogy a Mónika megy a biciklével, és akkor az emberek már bazd meg, hát ott van az épület, ahol biztos a kongás van. És a Mónika közelít, és elmegy mellettük. Ez lenne az enyém. Ez lenne. És az emberek így, bazd meg, hát végig azt hittem, hogy ez a kongáshoz nem megy. Vegyünk mérget, erre, mert olcsó. Ez lesz a vége. Mert olcsó. Jó, még ide is dörgölőz nem kell erre a részre? Mónika végig dörgölözni ezt az egészet. Milyen nem, ha csak ezt csinálna? Oké. Vasárnapra van. Vasárnapra van. Nem. Hogy érzed magad? Hogyan értékeled ezt a mai napot? Kitűnően, boss, kitűnően. Eredmény gazdag volt. A táskádat honnét szerezted? Honnan van ez a táska? Ja, van egy kis női táskám Mónikától. Akinek csinálunk egy kis videóklippet. A kis táskájába. És én vagyok a kis táskahordója. Ennyi. Majd büszke leszel még erre egyszer. Egyszer. A virágos táskáját a Hunter Mónikának. Te voltál. A videóklipjét. Én voltam, és még a kabátját is megjelentettem egy rövid idő. Én fashion iconnak készülök. De még kettőt hátralépsz, akkor a kamerádat megfogom előtt. Szóljál már! Ide a kamerára. Boss. So, bike less. Oh, it's going to be that kind of movie.